Jaj, jaj. Cica, most érvelsz? Föl ne állj. Nem kell még itt neked fölállni. Hallod? Réti. Cica. Kukucs, kukucs. Megeszed a... Nem volt elég az ebéd? Nem. Réti, ne egyed. Cica, ne egyed. Na, Gréti, elérkezett a nap, hogy le fogom rakni az alsó szintre a járókádat. Hallod, cicám? Gréti. Nagyon tetszik, hogy itt nézelődsz, ugye? Bum, bum, bum.